The film Nature's IQ was based on the book with the same title. The book was finalist in the science category of the Best Books competition in the US. More than 400 people bought tickets for the first showing of the film. The film, as well as the book, is analyzing animal instincts. The basic question is, how do the animals know when and what they have to do and how? What is behind their marvelously complex forms of behavior? Hogy igen, itt lehet hipotéziseket felállítani, hogy melyik a valószínűbb magyarázat. Mondjuk, ha az állati ösztönöknél tartunk, akkor mi a valószínűbb, hogy azok az ösztönláncok, amik mondjuk egy vándormadárnak a tudását irányítják rögtön, ahogy ki kell a tojásból, tudja, hogy milyen messze, hova menjen. Ne lőjük a filmet. Jó? Ne lőjük le. Just newborns fly across from Alaska to Australia and New Zealand, a distance of 11,000 kilometers that these newborn birds cover in 8 days without stopping for food, rest, or water. The conclusion drawn by the film Nature's IQ is different from the usual evolutionist approach. This was confirmed also by the authors during the panel talk after the show. What this project does extremely well is point out some of the unanswered questions and some of the gaps in the existing theory of evolution. With evolutionary biologists, there is generally one explanation for anything that's inherited. Igazában vett tudományos objektivitásról nagyon nehéz beszélni, mert senki sem, még a tudós sem tud elvonatkoztatni attól a világszemlélettől, attól a paradigmától, amiben él, amiben tulajdonképpen a véleményét a világról megformálja. The change of paradigm is around the corner. Some scientists have identified intelligent design based on the observation of matter. Éppen arra szoktam büszke lenni, hogy a materialista tudomány eszközeivel tudom cáfolni a darwinizmust. Tehát amit tudunk ma az anyagról, az anyag minőségéről, meg az anyag viselkedéséről, meg hogy milyen reakcióba lehet belevinni az anyagot és milyenekben nem, azokból az derül ki, hogy amit látunk magunk körött a természetben, ez nem az anyagnak a tulajdonságaiból fakad. És a rendezettség az, ami engem megfogott. Mert az volt a benyomásunk, hogy amilyen magyarázatok olvashatók tankönyvekben, hallhatók az ismeretterjesztésben, vagy akár szakmai folyóiratokban, ezek nem ütik meg úgymond a tudományos igényességnek azt a mércéjét, amit más területeken találunk. At the world premiere, about 40 of the media were represented, among them Duna Television, Radio Kossuth, Ozone Network, the weekly Szabad Föld, the webzines Greenfo, Hermonet, Infoworld, and the movie web pages. The film will be shown by several theaters in Budapest and around in the country.